A csata előtti éjjelen ott álltam a csillagos ég alatt a dombon. A király is átör előtt. Körülöttem csend. Túlnan az erdő szélén koppány sátrai. Középen égett a mágia. A somogyi táltosok áldoztak a szent kő előtt. És akkor elgondoltam. Oda át is magyarok vannak. Ide át is magyarok. És holnap egyik a magyar abrítja a másikat. Miért? Én értem. Az én királyságomért. És akkor történt valami. Valami rettenetes és nagyszerű. A szívemet, mint a kétélű kard járta volna át. Iszonyú fájdalom az én magyar népemért. Abban a percben meg tudtam volna halni, hogy egy csepp magyar vérrel kevesebb hújjon. De ugyanakkor csillag gyulladt ki a lelkemben, megláttam, miért a harc, miért a vérontás. Nem én érettem az én hitvány hatalmamért, hanem ő értük, hogy megmaradjanak. Nincs itt menekülés a kereszten kívül. Ott, azon az éjszakán, akkor lettem magyar király, és másnap győztem, és azóta számtalanszor győztem, és meg nem szűnt bennem annak a láthatatlan belső kardnak a marása. Minden ítélet, amit kimondtam magyar fejekre, minden darabka föld, amit elvettem tőlük, hogy idegennek adjam, minden tinó, amit odaadtam Dézsmába, tizedbe, idegen úrnak, papnak, mind belém szúrt. Jobban fájt én nekem, mint ő nekik. És mégis megtettem. Ítéltem, elvettem, odaadtam. Mert így kellett tennem. Ezért állított ide az Úristen. Ez az én küldetésem. És ez az én szeretetem. Attól tanultam, aki keresztre feszítette magát az emberekért. Krisztus hívja a magyarságot, és én oda terelem a szívére, ha ostorral, ha fegyverrel, ha akasztófával is, de oda terelem. Egynek sem szabad elveszni azokból, akiket rám bízott az Isten. Könyörülj, Uram, könyörülj! Ne engedj gondolkozni! Védj magadhoz, Uram, fáradt szolgádat! Vérrel verejtékező Krisztus, ne engedj a jövőbe látni! Ne engedj kétségbe esni! Mindazonáltal, Uram, legyen meg